Hello, sziasztok, hogy mindenkinek folytatjuk a karriermódunkat, és a második Manchester United ellen fogunk pályára lépni. Hazai pályán úgy, hogy nem lesz könnyű mérkőzés. Hát a bajnokságban így állunk, három csapatnak is ott 66 pontja van. Csak ugye a Leicester az egyel többet játszott, a Citynek pedig továbbra is jobb a gólaránya. És a Uniteddel játszunk, ami nem jó. A Tottenham viszont 2-1-re kikapott a Liverpooltól, de természetesen a Tottenhamnél azt az egyetlen egy gólt szintén Harry Kane szerezte, mert miért ne? Úgyhogy három meccs van már a Tottenhamnek hátra, és három gólt kell Kane-nek lőnie. De hát ez a három gól hát olyan, hogy ezt egy meccs alatt is meg tudja szerezni, ha épp egy, nem is tudom, Norwich-csal fognak játszani. Úgyhogy van baj bőven. Na, nekünk is három forduló van egyébként hátra. Ugye a United-del fogunk most, de a Newcastle, utána Everton. Ja, és sikerült elérni a 10 kapott gól nélküli meccset, úgyhogy a legfontosabb elvárások azok már készen vannak. Itt kéne még elérni a negyedik helyet, de hát ez nem lesz most könnyű, az biztos. Az tuti. Na de. Hogy is állunk? Várjunk, ezután hány nap pihenő lesz? 1, 2, 3, 4, jó. 4? Jól számoltam? Igen. Na de kezdjük. Kezdjük szépen. Tü-tü-tü. Nagyon jó. Na, van-e valaki itt még? Nézzük csak. Hát, nincs. Úgy van jó a keret, ahogy van. Kezdhetjük szerintem. Azt kell, hogy mondjam. Kezdhetjük. Fú, na gyerünk. Na. De fasz a kis székek. Ó, nem mindegyik volt olyan kipárnázott, voltak ott olyan keményebbek is. Na, jönnek már a drukkerek. Most pedig már el is foglalták a helyüket. Rangadó van készülőben. Ott egy Patrick Vieira. Ha jól látom. Új is ott van Busquets, ráadásul ő is a kapitányuk, akit ugye le akarunk majd igazolni. Itt pedig igen, Vieirát láthattuk. De Gea van ott még, Varán, Wan-Bissaka, Maguire. Ez nem is tudom ki lehet. Luke Shaw talán, ott Fred, Pogba. Jadon Sancho, Bruno Fernandes és Cristiano Ronaldo, úristen, de hasonlítanak. És ezt szerintem akkor az egész kezdőjüket láttuk, de azért természetesen nem nyomjuk el, meg fogjuk nézni. Legalább a cserék is kiderülnek. Na de előbb a saját kezdőnket láthatjuk. Szokásos. Vagy hát mostansága szokásos. Na. Őket mutassák most már. Gyerünk. 4-2-3-1-ben állnak fel ők is. De Gea, utána Wan-Bissaka, Varane, Maguire, Luke Shaw, Busquets, Fred, Pogba, Bruno Fernandes és Sancho. Elől pedig Cristiano Ronaldo. Henderson lesz a kapuscsere. Alex Telles, Fekir, Cavani, De Vrij, Van den Beek és Lucas Moura. Úristen. Ajajajajajaj. Hát ez nagyon nem lesz könnyű. Ez érdekes, hogy Busquets a kapitány. Hiszen most igazolták le. De hát ha náluk az is lehet kapitány, akit most igazoltak le, akkor meg már miért nem Ronaldo? Na mindegy. Srácok. Remélem mindenki látja.
Az alap piros jelölő van a fejünk felett. Jézusom, de rég láttam ezt. Első bajnoki meccsünkön talán? Valami csoda történt. Igen. Jó, valaki kipattan óra. Hú, gyerünk. Azt hittem egy tök jó kis öngól, de nem. Fred. Ne. Hú. Ne, ez baj. Adjuk át Tierneynek. Ez most mi akart lenni? Hú, szöglet. Ajaj. Nem fogok örülni, ha ennyire rohamoznak. Bruno Fernandez és Sancho. Ajaj. Nem. Mondom nem. Nem. Blokk. Szép fejes. Nagyon jó. Ez az. És Wan-Bissaka, nem már. Miért kellett neki jönnie? Azt elcseszem. Ők nagyon jönnek, hogy őszinte legyek. Pogba! Jaj, de kellett az oda. Fred. Nem már. Hűha. Ez az. Lacazette. Azt hittem. Hú, de sajnos semmi nem lett belőle. Ez most baj. Az hogy jutott-e oda és nincs les? Leno. Solskjaer látható, de ugye a valóságban már nem ő az edzőjük. Hűha. Kellett írni, kellett nagyon. Reménykedtem, hogy azért Maguire-éket Lacazette le fogja futni. Júj, kicsit oda léptem, de a bíró nem látott semmit. Vegyük már el. Hűha. Az se les. Majdnem elcsesztem. Ez az. De. Kapásból úgy rá kellett volna lőni. Pogba. És nézd, náluk marad. Ajaj. Probléma, letámadnak, probléma. Busquets. Kelj már fel. Tierney. Jól van. Jó kis kontra. Helyzetünk eddig nem sok. Na de most, Pepe. És ott van, Smith Rowe. Pepe elfutása nagyon-nagyon kellett. Hú. Majdnem le tudta rugni izé. Talán Luke Shaw. Hú. Ott-ott valaki ott.
Majdnem elkapta. Nagyszerű. Smith Rowe negyedik gólja. Na, nem olyan rossz most a helyzet. Ugye már kapott gól nélküli meccsekre se kell figyelni. Ez az. Hát a kicsit most megzavarodnak. Jó, szerintem nincs les. Érkezett volna Smith Rowe. Ismételten. Pogba. Na-na, Van Bissaka. Itt most problémás a helyzetünk? Vagy mégse? Hé, Busquetszet, piros, piros, azon nyomban. Ajjaj, mi lesz itt? Sárga? Csak sárga? Nézzük csak meg. Hűha. Pepe. Pepe. Semmi. Ó. Ezek ugyanúgy jönnek, basszus. Ajajajajajaj. Gyerünk. Éno. Tökéletes, tökéletes. És fél idő. Nagyszerű. Na, valahogy húzzuk ki. Brentford ellen. Tehát nem még nem lőtt gólt. Ho-ho-ho-ho. Mondjuk simán benne van, hogy második fél időben pedig lőnek vagy hármat, négyet. Ugye a Brentford az talán kicsit kisebb csapat itt a Premier League-ben. Pogba lejött, helyén Lucas Moura, ajaj. Hűha. Vegyük már el! Hát nem akarom elhinni, ami itt folyik. Ne-ne. Úristen, fejed el! Kész kabaré volt, ami ott történt. Az biztos. Menjél már tírni. Akkor Zaha. Na, valaki? Csaká. Ez az, Tomiyasu. Nagyszerű. Igen. Ó, hát ezt elvették. Kimész, kimész! Végig is kell védekeznünk ezt a második félidőt. Meg kell nyerni. Van Bissaka. Jó. Gyerünk. Nagyszerű. Ne, és elvette Varán. Ó, basszus. Busquets, kéne még egy sárga lap oda. Na-na. De jó, hogy még oda bírt érni. A lábával. Szerintem ez nem les. Semmi? Semmi? Érdekes. Felettébb érdekes. Hűha. Gyerünk, Léno! Nagyon jó. Haladjunk, mintha nekünk kéne sietni. Haladjunk.
Ez kié. Ú, de jó, hogy milyen. Ó, pont én is a cseréket akartam. Hogy állunk? Jó. Bírják még egy icipicit. Na, Ronaldo lejön, és jön Cavani, ha minden igaz. Aha. Jó. Á, pedig próbáltam egyből lőni. Azt a mindenit. Hűha. És jó lesz neki, basszus. Vagy hát... Jó volt, csak les volt. Megint cserélnek. Fred helyére ki fog jönni? Van den Beek. Pepe. Azaz. Ne, miért bénázok? Védekezni. Most már mi cserélünk. Na nézzük, 67-64, de bírják, mert alig futnak. Többiek támadnak főként. Hát jó, akkor még várunk. Hát tényleg bírják. Hiába van 73. perc. Semmi helyzetünk nincs, tudom, de vezettünk, úgyhogy ez a lényeg. De kellett Pablo Mari, de kellett. Nagyon jó. Nincs les. És ott van. Hú. És megint elég volt egy villanás. Smith-Rowe is a helyet cseréltek. Shaw pedig nagyon be volt ragadva. Na, most már azért cserélhetünk így. Így akkor már. Jó, Maitland-Niles. Ide. Még jobb hátrédnek hozzuk be? Nem. Enketia. 62. 60. Hűha. Legyen így inkább. Jaja, jobb lesz így. Hármas csere. Hát el se hiszem, srácok. Visszóval. Na. Úr, ne. De ez hihetetlen. Maitland-Niles, első labda érintése. Így lehet még sincs annyira biztos a három pontunk. Jó, csak nyugodtan.
Nekünk kedvez az idő, hogyha telik. Na gyerünk Pepe, egy jó beadás. Azaz. Jó, semmi gond, semmi gond. Jó. Igen, nagyszerű. Ez az. Na, mi történik? Pepének akartam. Á. Már mindenhogy lőni akartam. Ki kell bírni, ki kell bírni. Futás. Nem vitte ki. Ne vicceljünk. Azaz. Rúgjuk el. Ha-ha-ha, ó. Mégs olyan vicces. Váltsál már arra, akire akarok. Nem vált arra. Nem vált arra. Hú, és ezzel remélem le is fújják. Nem! 2 perc hosszabbításnál a 94-ben még enged egy szögletet. Fújja már le! Fújja le! Végre! Hú, hogy a macska rúgja meg. Az a öngól az izgalmassá tette. Jó, igazából az egész meccs az volt. Volt 2 helyzetünk, abból 2 gól, de hát így kell. Mégis kezdő 11 alapján sokkal jobb ratingű kezdő 11 ellen léptünk pályára, úgyhogy jó az. Na nem, hát 7-8 a kapura lövés. Nem is volt olyan szörnyű. Mármint nem volt olyan egy oldalon, és tehát nem természetesen nyert 1-0-ra is. Ki más lőhette majd a gólt, mindjárt látjuk. 23 gólja volt Kane-nek. Ott lesz a 24. Na, haladjunk már. Nézzük. Thank you for your time. Ne legyen ott 24, 23. Ez az! Nagyon jó. Hú, jól van. És hogy állunk egyébként? Negyedikek! Leigszelt a City! Nem? De... Nézzük már. Nem látom. A Watforddal azt a 1-1 lett. Az igen. Tehát nem a Burnley-vel fog játszani. De annak Kane lőni fog egy Mester 3-ast, az a baj. Ó, jaj. Van baj. Van baj. Na nézzük. Igen. Jól van. Te nem kell recovery utolsó napra. Nézzük a srácokat, nem látok fejlődéseket, nem látok. Sajnos. Valaki játszott már. Igen, a Tata nem játszott. 5-ek vagyunk. Hű, a Leicester is lejátszotta a meccsét, meg is nyerte. Meg is nyerte bizony, ajaj.
Na de. Nézzük. Chelsea City. Vagy na, United Chelsea 1-1 volt. Igen, Aston Villa kikapott. Szépen marad le. Tottenham 3-2-re kikapott, de kettő gólt lőtt is, ha az a kettő Harry Kane, az már baj, sőt, ha abból egy, az is baj. Egyet se ő lőtt. Úristen! Ha az utolsó meccsen Harry Kane nem lő hármat, Aubameyangnak meg lesz. Ki ellen játszik? Nézzük már meg. Ó, a Norwich. Ó, basszus. Ajjaj. Ajjaj. Hát szomorú vagyok. Na de mindegy, srácok, ennyi lett volna már, remélem, hogy tetszett, és innen fogjuk folytatni legközelebb. Sziasztok!